Sziasztok! Felkészítettük ugye a Swiftet egy jó kis offroad forgatásra, de sajnos az időjárás miatt ezt még nem tudtuk megcsinálni, mert annyira felázott a pálya, ahol szeretnénk forgatni, hogy nem tudunk ott jelenleg se autózni, se motorozni. Úgyhogy csúsztatjuk megint egy héttel, és reméljük, hogy egy kicsit szárad. És hogy addig se unatkozzunk, kimegyünk újra Kakucsonyra tesztelni egy kicsit az autót. Ugye az előző pályanapon kiderült, hogy használhatatlan a futóművünk pályára, meglepő módon. Úgyhogy most a Raceshoptól van egy állítható futóművünk, amin tudjuk állítani a magasságot és a keménységet is. Ezt be fogjuk tenni a kocsiba és kipróbáljuk, hogy így mit tud. Sajnos a sperdiffing még nem készült el, legalább 2 hét, úgyhogy most ennélkül fogunk menni, az nagyon sokat segít neki gyorsításkor, meg úgy nagyjából mindig. Viszont, hogy egy kicsit több tapadásunk legyen, nem linglonggal fogunk menni, és nem lemezfelnén, hanem ezen a 15-ös aranykerekeken, amit már láthattatok a videóban is. Rakunk rá előre Achilles 1-2-3-est, szerintem elég jól fog tapadni, remélem, hogy a hajtás nem fogja széttörni, és nem fogjuk összeolójozni a pályát, és nem fog megállni az egész pályának miattunk. Úgyhogy most betesszük ezt a futóművet, leültetjük a földre az autót, beteszünk még egy kanyarstabilizátort előre, mert nincsen benne jelenleg. Ezt konkrétan a Justiból fogjuk kivenni, még az ilyen régi piros Justinból, mert annak elvileg vastagabb és erősebb. És nagyjából ennyi lesz a felkészítés erre az alkalomra. Hogyha szeretnétek bármit vásárolni, akkor a Raceshopban az Oliver Amon kuponkóddal kaptok 13% kedvezményt a saját gyártású termékeikre, és egy kicsit kevesebbet minden másra is. Ez lényegesen alacsonyabb. Alig fog vele ülni. Eddig a hülye gyerek, remélem fölvettem, bazd meg. Akkor jó. Most elindulunk onnan, hogy ez most a legkeményebb, és akkor mindkét oldalon visszaveszünk a legkeményebbtől számítva 2 kattanást. Ezek amúgy kivehetősök, hivatalosan nem tartják benne, de mi benne tartjuk. Ezt is felteszem legkeményebbre, és onnan fogunk visszaindulni. Ez amúgy most szerintem egy középällításon volt alapból. 1, 2. Nagyon kemény. Érezted, hogy pattog konkrétan? Basszus. Ez a gumi azért keményet fog. Nagyon megindul az autó. Elforog persze a kerék, hogyha lenne alatt a sper. Egy másik dimenzióba lépnénk a kocsival. Jó. Ezt konkrétan lepattogunk az útról. Nincs tapadás kanyarban. Na most megnézzük a másik végletet, hogy a legpuhábbtól visszafele 2 lépés. Erre a pályára egyébként ez az ideális. Ez még itt kimozogja ezeket az egyenletlenségeket. Nem pattog el az autó vele, de elég stabil marad. Tegnap mentünk itt egy pár kört, még a régi gumival, és 0,6-nál nem bír többet betölteni a kocsi. Most ezzel az Achillessel már kapásból 0,9-et töltött, pedig még egy kicsit azért ilyen, hát nem nyírkos, de ilyen koszos, csúszós a pálya. Úgyhogy ez már egy jó jel, kíváncsi vagyok a pályán mit tud majd.
ralilag, nem? Geci? Azt a kurva, hogy fog? Ez nagyon jó. Hát ez keci jó. Miért megy az ARS? Te kapcsoltad be? Nem. Azt a kurva. Kicsit keményítek rajta. Hát keményítünk rajta. Hülye vagy. De amúgy hallod, nagyon jó. Tehát eszméletlen. Meg volt az első nagyjából 10 kör, az autó kegyetlen jó lett, az a futó mind nagyon jó benne. Még ezzel az Achillesszel is nagyon hiányzik a sper, mert a belső kerék... Szóval a kigyorsításon a belső kerék folyamatosan elforog, ezért nem tudok rendesen kigyorsítani. Futóművet most állítgatjuk, keményítgetjük, hítgatjuk vissza. A segge elcsúszik minden kanyarban. Most megpróbáljuk lejjebb vinni a nyomást, meg továbbra tenni a hátulját. Az eleje az szinte a legkeményen 80%-os keménységgel most egész jónak tűnik. Ülés nagyon hiányzik a kocsiból, a balcombon már teljesen bedurrant, mert annyira ki kell támasztani. Úgyhogy sokkal jobbakat lehetne most menni vele, hogyha nem arra kéne figyelnem, hogy támasztok izomból, mert kanyarokban kicsit rá kéne balozni, hogy beigazítsam a seggét. De egyszer nem tudok, mert taposom a lemezt, hogy ne essek ki az ülésből. Úgyhogy nagyon pozitív ideig a kocsi, jó kis pályautó lett belőle. Motorikusan hibátlan. 93 fokra ment csak föl a vízünk, úgyhogy itt tudom én 6 kör után folyamatosan. Az a múltkorihoz képest ugye nagyon jó. Mondjuk hidegebb is van. Úgyhogy ennyi idáig jó. És folytatjuk. Mennyi volt elől? 2-1. És mennyire vitted le?
váltó az most bírja, viszont nem tudunk 3-ast rakni, az mondjuk nem ennek a váltónak a hibája, mert múltkor sem sikerült. A célegyenesben megyek, ugye vagyis a hátsó egyenesben megyek 2-es tiltáson, és nem lehet berakni a harmadikba, csak hogyha adok neki egy másodpercet, hogy megnyugodjon. Viszont onnantól meg már nem éri meg, mert éppen berakom a harmadikba, akkor már bebutul a kocsi. Úgyhogy megyek szépen 2-es tiltáson, mint hogy a tempómat lenne. Tök mindegy igazából. Beállítások most egész jók. Összetartáson fogunk most állítani, egy kicsit szét, túlságosan összetart. Ugye? A jeladókat meg tudjátok igazítani, mert nem az sem. Ó, baszki. Mondjuk egy kormányos se lenne azért rossz, hogyha egy kicsit nagyobb kormány. Vagy nagyobb, kisebb, igen, azt itt éreztem először egyébként, hogy a kormány az... Mert azért... Meg beleakadok a lábamba, igen. Nem tudok ballábfékezni, mert ez nem férek el a kormány. Igen, mondjuk azt láttam ott azért, te mentél vele keresztbe. Hát csak amit elúszik, de tök szar keresztbe menni, mert nem tudja kihúzni magát. Úszik egy kicsit, utána pörög a bal. Sper kéne egyébként tényleg is igen. Igen, az összkerékkel valami rallycross pályára nem tudnám képzelni, hogy jár ezt egy hidrokézivel, az egy világi lenne. Megint kilökte? Ja, persze. Nem csak lyukas volt, ez a szarat folyik itt is. Ja. Most már bodzás az már nincs úgyse készletem, csak a volt, és akkor így nem küldtek ezek a izék. Van itt élő időmérés, amit telefonon folyamatosan lehet nézni. Jelenleg a legjobb köröm az 43,5 másodperc, és összesen mentem mennyit? 57 kört, az nem rossz egyébként. A múltkori pályanapon összesen 6 kört mentünk a kocsival, lehet, hogy egy kicsit többet, de ez az adat, ez 6 volt. Most föltettünk előre egy másik gumit, nem tudom pontosan mit, valakitől kaptuk itt, hogy próbáljuk ki, hogy talán ezzel jobban tapad, mert nem igazán bírom betapasztani ezt az Achilles sem, nyilván segítene a Sper. Lényeg az, hogy most megyünk párat, vagyis hogy én megyek párat ezzel a másik gumival, és kíváncsi vagyok, hogy tudok ezen az időn javítani, mert egyébként már nem nagyon tudtam ebből lefaragni. Kocsi jó, ledobott egy kartergáz csövet, ez szerintem jellemző is tud ezekre lenni. Visszatettük, ezen kívül teljesen hibátlan. Egy fél tank etanol már elment ez alatt az 50 kör alatt. Motorikusan stabil, úgyhogy király.
nem hívsz? Kuka. Ennyi. Ott a maszkod a földön. Felni az izé lejött. Igen. Azt mondom. Na, a másik gumival azonnal sikerült egy fél másodpercet javítani. Viszont a felni nem rávaló, úgyhogy kb. Összesen 3 kört tudtam menni, és már elkezdett kilazulni, mert nem volt hozzávaló csavarunk, igazából hülyeség volt felrakni is, de mindegy, felraktuk és kipróbáltuk. Úgyhogy a gumi az tényleg jobb, a kocsiban még nagyon sok van, megvárjuk a sperdifit, aztán kipróbáljuk megint. Mutasd, most éppen a magyar Tomi kínozza most az autót. Ő ugye most a dízel Mercivel driftel, de régen nagyon sokat Suzukizott GTI Swift-tel. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy neki mi lesz a véleménye az autóról. Lehet, hogy most fog lejönni. Na, hogy tetszett? Belején a fejem tetőkárpitba. A fejed is? Hát fasz meg így, és úgy Ja, mert ez vezettem. már be van horpadva, persze. És úgy vezettem, hogy hátra kanyarba, támasztottam onnan bal Azt kézzel. láttam, hogy így kint van az egész között. Igen, vagy erre, és lábammal, meg hogy ott hátul kirúgtam magam izéből, lábbal kirúgtam 2-esből. Tudod, a kanyarba engedem, visszanézem, geci kirúgtam megint. És azt kellett begyakorolni, tudod, hogy hátul izé. Ne lökje ki. Aha. De amúgyra Jó, nem? leizasztott azért. Aha, engem is. 4 kör, és már mind folyik róla a vízre. Hát olyan, mint a kokárdozni. A kormány az nagyon nehéz. Mi volt az idő? Remélem nem javítottál az enyémet. Nem baj, jó ez így. Teljesen jó. Aha.